De sok árva csana terem a réten. Nem beszéltem a babámmal a héten. Majd beszélek vasárnap ebéd után. Mikor sétál a Tórai főutcán. Nincsen kedvem, mert elvitte a gólya. Le is tette a bánatos hajóra. Gólyamadár, hozd vissza a kedvemet. Kedvem után a régi szeretőmet. Akkor levették a forradalmat, akkor egy rettentő nagy negatív élmény volt, tehát borzasztó, le voltunk keseredve. Hát 56-ban volt, ugye egy hétig voltunk szabadok, és akkor az oroszokat beküldték a tankokat. Úgyhogy november 3-ában, 4-én akkor leverték, bejöttek a tankok, és leverték az egész izét. Végigmentek Budapestre, össze-vissza lövöldözték Budapestet, és akkor az összes vagy elfogták őket, vagy azok kimenekültek már nyugatra. Úgyhogy emlékszem, hát akkor nagy mámorban voltunk ugye egy hétig, aztán akkor ledőlt az egész. Ez egy borzalmas dolog volt, úgyhogy akkor minden reménytelen volt utána. Úgy be voltunk ide zárva, hogy nem is álmodott senki, hogy valami nem kikerülünk. Szóval ez egy teljesen elképzelhetetlen álom volt, ez hirtelen jött ez az egész dolog. És én először nem is akartam menni, mert senki rokonunk nem volt kint Amerikában, sehol nyugaton. Ez egy lehetetlenség volt, erről még álmodni sem mertünk, hogy mi egyszer eljövünk innen. Erről még álmodni sem mertünk. 100 000 ember jött el 56-ba. Akkor az egy olyan óriási dolog volt kikerülni ebből a fogságból, amiben voltunk, már itt egy fogságból voltunk, nem lehetett sehova, egy vasfüggöny volt, nem lehetett sehova sem menni. Hát úgy éreztük, hogy egy fogságban vagyunk, és akkor hirtelen felszabadulni és kimenni, ez egy óriási érzés volt. Itt éltem az egész életem ezen a környéken. Itt laktunk a közelben, és erre minden nap eljártunk erre. Tényleg itthon vagyok. A Bocskáitól laktunk, néha ott menjünk el a házat, amikor a busszal megyünk. A Bocskáitól laktunk, szembe volt az iskola, a következő sarkon volt, egy kis iskolában jártunk Elemibe, aztán utána eljártunk, a villamosra jártunk fel a Bármarasba, szóval akkor már messze kellett menni, de Elemibe ott jártunk, ott szembe volt az iskola pár házzal odébb. És akkor az jó élet volt. Ott voltunk egészen, én onnan jöttem el. Hát ők voltak a szomszédaink, a mellettünk levő lakásban laktak itten. Mi laktuk középes, ők laktak ebben az oldalsó lakásban. Az Hodvárdék és az Éva, a Miki, aki már meghal, ez volt börtönbe, politikai okokból. És akkor az Otto, az öccse, az meg meghalt. Azt hallottam, hogy meghalt, szóval de kettő lakik. Most ugye a Miki is meghalhatott, mert most már csak a felesége van itt, de az Éva úgy látszik, itt lakik. Ez ő lakik lent abban a saroklakásban, az Otto lakott. Akkor csöngessünk be, nem? Csöngessünk be, próbáljuk meg. Próbáljuk meg. Próbáljuk. Hát, most hát nem tudom.
Éva? Mit keres? Hogy vár Évát? Igen, De vagy, de én meg a kis Sári vagyok, a szomszédban laktunk, ha emlékszel rám, és erre jártam, hazajöttem látogatóba, és láttam a nevedet, hát mondom, becsöngetek legalább. én mondjuk én a lánya vagyok, de A minden. lánya vagy az Évának? Igen. Na, és az Éva megvan még vagy? Igen, itt van. Nyitom akkor a kaput, jó? Jó. Akkor azt mondja, hogy menjünk be. Várjál, akkor nem tudom, hova kell menni. Szomszédban laktunk. Kisjári. Mellett ott laktatok a... Te vagy Erika? Igen, Rika. Jézus. És most erre jártunk, ez a férjemnek a unokahuga, és hát az emlékeket keressük, aztán nézegetem a táblán, hogy Éva itt van. Hát én 56-ban mentem el, azt hiszem, akkor találkoztunk utoljára. Egyszer itt összeszaladtunk a kapuajba, és már akkor is mondtam, hogy jé, te vagy az. Tényleg egyszer hazajöttünk 72-be. 15 év után jöttünk vissza először. Akkor már megvolt a két kislányunk, a Zolti 1 éves volt, a fiunk 1 éves volt, és akkor jöttünk az először, 15 év után. Ez fantasztikus értés volt. Hogy kerültél ki 56-ba? Hát úgy, hogy Hát úgy, hogy együtt. lóra ültem és elmentem, vonatra, megfogtam a csellómat a hátamon és elindultam vele. Mert tudod, nézd, a helyzet az, hogy én nekem a jövőm teljesen agyon volt ütve, mert elkezdtem dolgozni, ugye jártam abban a református iskolába, akkor elkezdtem dolgozni a Gant villamosságú gyárban, tehát próbáltak engem átnevelni kommunistára. Állandóan idén voltam, és akkor először 3 évig dolgoztam ott. Először el akartam jönni egy másik állásba, nem engedtek el, akkor nem lehetett elmenni. Utána az, amikor láttam, hogy 3 év alatt nem például maguk kirúgtak egyszerre, akkor nagyon boldog voltam, és akkor visszajöttünk, elmentem a Kádár lapomért. Tudod, mi volt rá? Ilyen vastag az első nevelhetetlen, keresztben, nagybetűkkel. Azt, hogy nem tudtak velem kommunistát csinálni, az volt az egyik. Na de hát ugye én nekem már jövőm nem volt, elmentem, akkor egy pár évvel később felvételiztem először matematika szakra, megcsináltam egy tisztán, hibátlan egy 5 órás problémát, mire visszamentem a szobára, már kiírták, hogy nem vagyok fölvéve, mert akkor megkapták a papírját, a Gant villamosságiból. Akkor egy évvel később akkor mentem a Zenakadémiára felvételizni, ott is nagyon jó vizsgát csináltam először, mire jött volna a második vizsga, már ki volt a papír, megkapták megint a papíromat, hogy megint ki volt, hogy nem vettek. Nekem nem volt jövő, mondtam, hogy nekem jövő már nincsen, nekem már senki. Ott dolgoztam egy asztal szövetkertben voltam gépírót a Belpréti útnál. Aztán le kellett menni a pincébe, ott dolgoztam. Hát ez volt a jövő, nekem nem volt már jövő mitten. És hát akkor jött az 56, és hát ugye én akkor láttam, hogy nekem itt jövőm nincsen, mert már engem sehova föl nem vesznek, mert a politikai papírjaim miatt. Úgyhogy mondtam anyukámnak, hogy nekem most mindenki kimegy, hát talán ez az egy lehetőség, hogy még valamit tudjak magamból csinálni, mert itthon már semmire nem fogok menni, mert sehova nem veszek föl a politikai nézeteim miatt. És akkor anyukám még elengedte, nagy sírva az okokban, szilveszterkor elindultam. Csellóval a hátamon, csellót pont kifizettem, mert a csellót akkor kaptam a barátom édesapjától, és pont kifizettem, vittem a hátamon, és pár szótál a hátizsákomba, és elindultam. És aztán kikeltünk Bécsbe, aztán bekerültem a zenekegyembe, mert szintén egy csoda volt, mert hát végeredmény én csak 1,5 évig tanultam csellózni, akkor még csak. Úgyhogy jó, hogy elvégeztem 5 évi anyagot, de mindezt, ha bekerültem a Zenakadémiára, az volt az életem legboldogabb 1,5 éve ottan. Ez a csodák világa volt, mert képzeld, hogy először is elkerülni Magyarországra, amikor ez nem létezett kijönni Magyarország kommunistáktól kijönni, az nem létezett. Még esetleg elmertél keletre, de nyugatra kimenni, az lehetetlen, nem is álmodtunk róla. Ezt először is kikerülünk Magyarországra, kint vagyunk Bécsbe. És akkor hát ugye, éppen csak, hogy 1,5 évig tanultam csellózni, mert én szeretem volna ez volt az álmom, akkor zenekarban fogok játszani.
és tehát másfél évi tanulás után, és akkor bemegyek a zeneakadémiára, akkor fölveszek. Hát képzeld el, hogy azt a boldogságot, hogy végre előző életemben nem kell dolgozni, csak zeneórára jártam. Jártam a zeneakadémiára, reggel bementünk villamossal, este hazajöttünk, közben ott gyakoroltam, hol itt, és ez az életem legboldogabb másfél éve volt. Na most Zoli, itt ismertem meg Zolit. Ott ismertem meg a férjemet, az az ő nagybátyja. És szóval akkor aztán ő akart kimenni Amerikába, én nem akartam, de aztán mondom, hát mit csinálj, ha elvettük az ösztöndíjat, akkor Bécsben nem lehetett állást kapni. Elmentem Németországba dolgozni egy nyáron, de onnan meg kidobtak a németek, mert azt mondták nekik elég bajukban a kelet-németek, akik jöttek át, hogy már több magyart nem tudnak ellátni, úgyhogy Bécsben nem lehetett állást kapni, úgyhogy ha ott nincs több ösztöndíjat, nem tudtam valamiből élni, úgyhogy akkor a férjem mondta, menjünk ki Amerikába, és akkor amikor már el voltunk jegyezkedve, és akkor ő kijött márciusban, 59-ben, én meg májusban. Otthon vágyunk, nagy érzés. Ilyen álmaink voltak, hogy hazajöttünk, és akkor olyan boldogultunk, láttunk mindenkit, és akkor következőben, de úristen, most hogy fogunk visszamenni? Ugye már mindig kommunizmus volt. Ez volt a rémálmunk volt, hogy nagyon boldog voltunk, hogy hazamentünk, de most úristen, most hogy fogunk visszamenni? Szóval ez érdekes, hát most már természetesen most már sokat jelent, de eleinte óriási dolog volt, amikor haza tudtunk jönni. Az életemből 24 évet éltem itt Magyarországon, és utána többit külföldön éltem, kivéve amikor hazajöttünk vakációra. Úgyhogy de mégis ide jövök haza, és oda megyek vissza. Annyi fele jártunk, Párizstól kezdve, Londontól kezdve, egész Európában, német városokban. Ilyen szép város nincs, mint Budapest még egy, szóval ez kétségtelen, hogy ez a legszebb. Akárhogy is veszik, ez a legszebb. És az öcsém mindig elvisz egy ilyen esti utat, amikor ki van világítva az egész Budapest, ez gyönyörű szép. Úgyhogy ez mindig végig csodáljuk. Szóval hát hiába, ez az otthonunk, itt születtünk, itt éltünk. Ma a gyerekeink, a unokáink imádják Budapestet. Mindegyik unokának nagyon szereti, de hát ugye ők eljönnek ide látogatóba.